Sunny, ez neked jött! Szia, Comet! Azt mondtad, kaptam valamit? Igen, ezt lila kötő jött hetekkel ezelőtt, és olyan helyre tettem, ahol tuti nem felejtem el, de elfelejtettem, szóval... Te jó csillám! Ma este vissza kell mennünk Csillagoromra. De nem kell hozzá a csillagkő, hogy átmenjünk a kapun. Várj, Izzy, nálad van? Hogy nálam van ez pepperoni? Nálam van-e? Ha, viccelsz velem? Hát persze, hogy nálam van, vagy talán mégsem. Várj! Hamis riasztás! Tadám! Igen! Igen! Mesésen néztek ki, de sietnünk kell. A kristálybál már elkezdődött. Bál? Előbb az Aurora stílusú átalakítás, és most egy bál? Lehetne ennél jobb az este? Hát azt nagyon remélem. Gyerünk, pónik, induljon a móka! Igen. Pontosan így képzeltem el. Szép királynő a házban! Ó, Sunny, jól érzed magad? Ó, Csillagorom egyszerűen mesés, annyira... Ó, az meg mi? Na, szia, te ijesztő kis valami! Ez meg mi volt? Jól vagy, Sunny? Abban meg mi van? Csodásan ijesztőnek néz ki. Ne menj be oda! Azt hiszem, köze van ahhoz a gonosz hóleopárd Allúrához. Semmi baj, Sunny. Tudom, hogy sok mindenem mentünk át, de Allura, opál? Miattuk már nem kell aggódnunk. Bízz bennem, ami odabent van, az csak a móka része. A kristálygömb elárulta nekem, hogy egy szuperfincsi pite vár rám a jövőben. Parancsolj, Iz! Tudom, hogy szereted a pitét. Hű, láttátok ezt, pónik? Ezt nem hiszem el! Látod? Ez csak a móka része. Na jó, ezt kipróbálom. A kristálygömb azt mondta, hogy elveszítem Szikrát! Szikra! Nyugalom, sheriff. A kristálygömb azt mondta, hogy én megtalálom Szikrát. Na, nézd csak. Ugyan már! Az a gömb azt mondta nekem, hogy nem fogom tudni abba hagyni a madárhangokat. Na, persze! Azt hiszem, Zipnek igaza van. Nem tűnik ártalmasnak. Ez furcsa. Mi ez a hang? Olyan, mint a dorombolás. Dorombolást mondtál? Hé, mi lesz az én jövőmmel? Na, neked mit mondott? A te érdekedben remélem, hogy semmi köze a madarakhoz. Igazából semmit sem mondott. Csak dorombolást hallottam, ami nagyon úgy hangzott, mint Allúra, mikor beszélt. Emlékeztek? Ő is dorombolva. Sunny, az a hóleopárd már a múlt, és Izzynél van a csillagkő. Semmi ok az aggodalomra. Talán csak annyit jelent, hogy találkozol egy szuper cuki cicussal. A cicusokat szeretem. Ne aggódj, Sunny! Inkább bulizzunk! Ti is halljátok? És most még mindig semmi. Remélem, jól éreztétek magatokat. Örültünk, hogy eljöttetek a kristálybárra. Most? Megint hallottam. Most már biztos, hogy ti is hallottátok. Szikra? Látod, Sunny, csak Szikra pocakja volt. Mondtuk, hogy semmi miatt nem kell aggódnod. Micsoda megkönnyebbülés. Már azt hittem, hogy Allúra követett minket. Gyerünk, pónik, menjünk haza.
Üdv itthon, Pony!